Sziasztok! Mutatnék nektek valamit. Az első rajongó, jó, nem annyira rajongó, de dicsérték nekünk a videóinkat. Minden megmutatjuk nektek, hogy milyen honlapot készítettünk. Hogy mutassuk meg. Nézzétek! Fikás Tóni bábja, csocsikák. Fikás Tóni bábja, ez a nevünk. A profilkép, ez, ketten vagyunk rajta. Mindjárt meg is mutatjuk. Ez. Aztán van rólunk 2 kép. A 2 bábbal, 2 főszereplő bábbal. Vagyis hát az egyik az még csak a következő epizódunkban fog következni, de már ő is fent van. A másik pedig ugye látjátok, ott van a báb. Aztán menj az adatlapunk, kérlek. Hogy itt van, és már minden videó fent van, ami eddig készült. Igen, az üzenőfalra létszik. Ott. Igen. Most van egy olyan, hogy Skrillex. Ez igen, ilyen. Ez Fikás aztán már felraktuk ezt a Fikás Tónit. Madár vagyok 2. Igen, öltözés és a képek. Igen. Eddig ennyi van fent. Már nagyon sokan dicsérték, elsősorban testvérem, Filip Halma, itt van, várjuk. Megvan, itt van. Azt mondja, hogy jó. Azon kívül írt nekünk Roppantó Krisztián. Megy az adatlapjára? Ha egyszerűen visszajelentem, igen, ott van. Írt nekünk Roppantó Krisztián, kattints a képére. Jaj, nincsen nekünk még egyelőre bejelölve, de a Facebookon írt nekünk. Aztán írt nekünk Vince Fruzsina. Ő. Igen, ő is írta, hogy jó. Aztán Lezényi Zsanett. Lezényi Zsanett. Ott van. Ő. Továbbnyira Kovács Nikoletta. Rival jelölj. Schmidt Adrián. És ugye Illés Ádám, más néven Menyus. Illés Ádám, a tűzoltó, úgy van fent Facebookon. Pillanat, kis technikai hiba, nem találjuk. Ő. Menyus a tűzoltó. Mennyit, az. Látjátok? Ők azok, akik egyelőre látták a videóinkat, de azon kívül látta Bolyána anyukája. Még mielőtt felraktuk volna. Látta az én testvérem, az anyukám, meg úgyis stb. Na, és kövessetek minket a Facebookon. Igen, kövessetek minket a Facebookon, és osszátok meg a videónkat, és lájkoljatok YouTube-on és Facebookon egyaránt. Csá! Sziasztok!